Hogyan készítsünk almaecetet? Ennek a folyamatát fogom ma ebbe a videóba elmondani, meg az almaecet hatásait. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, étellel és minden, ami a háztartásba is így vegyszermentes és egészségesen lehet vinni. Úgyhogy vágjunk is bele. Kezdjük. Természetesen a videó végén ott lesz leírva a recept, de azért elmondom, hogy ez sem egy 5 literes üveg, tehát ez több mint 4. Ebbe kell körülbelül 2 liter víz, de a lényeg az, hogy teljesen tele lesz. Több mint félig tettem gyümölccsel. Igazából kevesebb is elég lenne, de mivel sok volt, ezért én többet tettem bele. Tehát minimum 2 kiló gyümölcs. Lehet, hogy 1,5, 2, szóval, hogy így érzésre nem lehet elrontani, tehát a lényeg az, hogy körülbelül félig legyen a gyümölcs, akkor eléggé jó lesz az arány, és abba a fázisába, amikor a második fázisába ér, tehát már leszűrtük, már be is kezdett indulni. Szóval, amikor már leszűrtük a gyümölcsöktől, akkor ha szeretnénk és szükségesnek tartjuk, akkor egy korábbi ecetünkből, vagy almaecetből tehetünk bele, vagy egy korábbi ecetágyat beletehetünk. Ez is csak egy lehetőség, nem szükséges. 2 fázisból áll az ecetkészítés, legyen az bármilyen gyümölcsből. Nem is tudom, hogy van-e zöldségből. Na mindegy, lényeg az, hogy bármiből is csinálunk ecetet, úgy történik, hogy nem úgy, mint a fermentált lé, amikor azt tökéletes tetővel lefedünk, ezt nem fogjuk lefedni, csak letakarni, úgyhogy nem menjenek bele a bogarak, meg a legyek, meg a nem tudom én mik, mert nagyon szeretik az ilyen erjedős dolgokat, és felöntjük vízzel, belerakjuk a cukrot, avagy nem rakjuk bele a cukrot, ez eldöntitek, hogy szeretnétek. Elméletileg cukorral van, de mondom, hogyha édes gyümölcsöket teszünk bele, akkor ez nem szükséges. A lényeg, hogy fel kell vágni, hogyha éppen sütiket csinálsz, vagy csináltok, és a héját, meg a magházát félrerakjátok, abból is tökéletesen lehet ecetet csinálni. Nekem nem volt, úgyhogy én ezeket a kis, sok minden másra már nem lesz jó. Egyébként nagyon savanykás az alma, nagyon jó lenne almáspitébe, de nem is lenne rossz ötlet. De most nem azt fogunk belőle csinálni, hanem ecetest, és mivel savanykás az alma, ezért kellene bele cukor, de én most nem fogok beletenni, de majd elmondom egyébként a cukros verziót is, mert szükséges a baciknak enni. Elkészültem a kis gyümölcsöknek a feldarabolásával. Hát nem lennék életfűszeres, hogyha nem raktam volna bele fügefalevelet, meg egy kis fügét is, ott van benne a füge, és raktam bele egy kis vilmos körtét. Mindjárt elmondom azt is, hogy miért. Az almát körülbelül bőfélig raktam, azért, hogy maradjon még, ugye közte is lesz víz, meg még itt a tetején is lesz víz. Elég sok ilyen, ez ilyen tipikus, azt hiszem ezt hívják nyári almának, ilyen kicsit szép kis, ilyen, mint amikor kicsit elpirulunk, olyan kis piros.
és nagyon szeretem, hogy így rajtam maradt a kis ágacskája. Tehát összedaraboltuk, beleraktuk, feltöltjük a vízzel, lefedjük ilyen anyaggal, ami légáteresztő, tehát hogy akár lehet ez egy kis papírdarab, vagy anyag. Szóval elkészítettem a kis almaecetnek való kis üvegünket, nagy 4250 literes, tehát több mint 4 literes az üveg, és lezártam fügefalevéllel, hát ettől függetlenül majd kevergetni kell, de hát nekem ez szexi, meg amúgy jót is tesz neki, nem szükséges egyáltalán, csak én szeretem a fantáziát, meg a természetet belevinni, és amíg van. Fügefalevél nyilván később már nem lesz, akkor ugyanígy tökéletesen jó. Szóval gyakorlatilag ezt most már csak lefedjük ilyen légáteresztő bármivel, és rakunk rá egy gumit, vagy megkötjük, teljesen mindegy, és akkor szépen inkább 2 naponta is ráér, megkevergetjük, és aztán szépen látjuk a folyamatot. Én ebben most nem raktam plusz cukrot, viszont beleraktam nagyon-nagyon-nagyon érett körtéket, meg ugye ott a füge, meg ezek, és akkor ez szépen be fogja indítani a folyamatot. Az első folyamat az, amikor ez kb. 2-4 hét, attól függ, hogy milyen meleg helyen van, de semmiképpen ne rakjuk napra. Tehát a pulton, vagy egy árnyékos helyre rakjuk, ha kint is van, vagy teraszon. Az is teljesen jó, ha fedett, és nem süti rá, sosem süt rá a nap, mert nem jó, hogyha közvetlen nap éri. És ha lement ez a 2-4 folyamat, az akkor nem fogjuk tudni, hogy elkezd forni, tegyünk alá egy tányért, vagy tálat, vagy bármit, hogy abba menjen, ami kiforr esetleg. És ha már nem forr, tehát nem bugyog, nem pöttyög, mutatom, a fermentált lénél. A fermentált lénél itt lehet látni, hogy ott olyan buborékos, na mindegy, nem tudom, látszik-e? Ott van. Szóval, amikor már így nem fog forni, akkor leszűrjük, avagy átöntjük úgy egy edénybe, hogy a gyümölcsöket, meg ezeket a darabos dolgokat ezt hát legjobb esetben komposztba, vagy virágok alá lehet tenni, a legrosszabb esetben pedig kidobjuk, és utána még ugyanígy lefedve fogjuk hagyni, és akkor már nem kell kevergetni, mert ebbe az első 2-4 hétben maximum 2 naponta át kell kevergetni. És hogy miért? Azért, mert ugye ahogy ő elkezd érni, a gyümölcsök feljönnek a tetejére. Az kint lesz, az oxigén érintkezik, a gyümölcs és az oxigén érintkeznek, és hogy ne penészedjen meg, ezért rendszeresen meg kell keverni, és akkor nem történik baj. Tehát az első fázisban egy kicsit több a dolgunk, mert néha-néha meg kell szeretgetni, és át kell kevergetni. A második fázisban már nincs ilyen dolgunk, ott csak várni kell, és amikor már érezzük, hogy ecetes az illat, akkor onnantól kezdve le lehet fedni, és bármeddig. Nekem ez az almaecetem, megtévesztő, mert ez egy bolti DMS üveg, de az én ecetem van benne, rajta van, hogy 20-21, és hogy saját, tehát 21-ben készítettem ezt az almaecetet, és elég sokat, és ugye én is ezt fogyasztom, amit csinálok. Megvan, amikor nem csak almaecetet, mert mindenféléből, körtéből, mindig, ami érik, és már mindent csináltunk belőle, abból csináljunk ecetet, mert nagyon jót teszünk vele, majd elmondom a hatásait. Külsőleg, belsőleg is egyformán jó, lehet vele szúnyogcsípéseket is, csípéseket lekenni, vagy ha megéged, de nem sebes a kezünk, arra is nagyon jó. Szebbé teszi a bőrünket, aki bírja az illatát. Nagyon-nagyon egészséges úgy inni, hogy az arányt mondom el, 2 deci víz, én mondjuk 1 literbe szoktam egy evőkanál ecetet rakni, akármilyen ecetet, amit csinálok, bármilyen gyümölcsecetet, és
Én édesíteni szoktam stevia-val. Eszméletlen finom, szerintem, van, aki nem szereti, ez megosztó tud lenni, de nagyon sokan számoltak be, hogy akik rendszeresen fogyasztják, tehát napi szinten, de így, hogy akár ételre rárakjuk, vagy higítva, tehát intenzíven higítva, hogy az erős ízületi fájdalmak azok elmúltak, meg van, amikor ez az ízületi betegség van, hogy ilyen nem elcsonyítja a kezet. Arra is nagyon jótékony volt, ezt egy idős hölgy mesélte el a saját tapasztalatát. Úgyhogy szerintem nagyon jó buli eceteket készíteni, mindenféle ecetem van, körtéből, somból, nagyon jó kis kombinációkat lehet csinálni, próbáljátok ki, mert nagyon izgalmas, nagyon szexi, és amúgy szép is, persze egy idő után már így olyan, mint a főne a gyümölcs, tehát megváltozik a halmazállapotuk, meg a színük, de hát egyszerűen olyan, mintha az étellel festenénk. Ha még nem tetted meg, akkor iratkozzál fel a csatornára, itt, illetve ott, mert akkor ilyen szuper jó kis recepteket, tippeket, trükköket hozok így a kis tudományomból, meg a kis házam tájáról. Úgyhogy Kriszti voltam, az életfűszeres, és csodás napot! Sziasztok!